Sziasztok! Ebben a videóban arról fogok nektek beszélni, és azt fogom megmutatni, hogy mennyibe kerül az élet Madeirán. Elmegyünk tankolni, vásárolni a kontinentébe, picit shoppingolunk a Madeira shoppingban, elviszlek benneteket a pedikűrösömhöz, fodrászkodunk egy picit, megmutatom, mennyibe kerülnek ezek, és picit beszélni fogok az ingatlanárakról is, amik mostanában nagyon elszaladtak. Tartsatok velem! Mint látjátok, 1,34 a dízel és 1,62 a benzin. Amit itt Madeirán nagyon jónak találok, hogy ezen az összegen jelentősen lehet csökkenteni a kontinentés és pingódószos vásárlásainkkal, hiszen ott gyűjtünk pontokat, amiket itt be lehet váltani, és a végén meg fogom nektek mutatni, hogy most éppen mennyi pénzt tudtunk emiatt spórolni. A mi autónknak elég nagy tankja van, úgyhogy pörög rendesen ez az óra, de itt most láthatjátok, hogy 30 liter, az 40 euró nálunk. Ennek bele fog menni valószínűleg a duplája most nekünk. Itt kaptunk 8 euró kedvezményt, amit az általános bevásárlásainkkal gyűjtöttünk össze. Mint például a Continente vagy a Pingodosz. A két nagy üzletlánc. Igen. Ebből a kettőből mi most a Continentébe jöttünk. Alapvető élelmiszereket fogok mutogatni, liszt, olaj, cukor, ilyesmi, de most épp beiskolázás van, úgyhogy meg tudom nektek mutatni a fóliás füzetek ára 2,49 euró, 12 darabos elles tojás 3,30 euró. Otthon nem tudom mennyibe kerül, a 30 darabos elles tojás itt 7,49 euró, ezt ki tudjátok számolni, hogy több, kevesebb, ugyanannyi. A liszt, mi ezt a lisztet szoktuk használni, ez 86 centbe kerül, cukor 1,45 euró, ezt mindenki ki tudja számolni otthon, hogy mennyibe kerül, és össze tudja hasonlítani. Az én célom nem az, hogy megmondjam, hogy itt olcsóbb vagy drágább az élet, hanem azt, hogy megmutassam, hogy mennyibe kerül. Például ez a vaníliás cukor nagyon drága, 2,29 euró. Mi ezt mindig Amazonról rendeljük 10 centért Németországból. Ami általánosságban elmondható, hogy a helyi dolgok olcsóak, a behozott dolgok meg méregdrágák. Itt van a jó kis madeirai banán, 2 euróért, és ez rendkívül finom, helyi banán. És az ananász is 1,50 euró. Szerintem ezek jó árak. Bár én nem vagyok tisztában a magyarországi árakkal, mivel már 12 éve nem élünk otthon, de ezt megírhatjátok, hogy mi az, amit úgy találtatok, hogy olcsóbb, és mi az, amit úgy találtatok, hogy drágább. Rendkívül sok tonhal van választék, mindenki kiválaszthatja, hogy szerintem melyik a legfinomabb. Attól nem kell félni, hogy itt tonhalból nem találunk eleget. És ugyanez elmondható az olívaolajról is. Rendkívül sok van, sokféle, különböző árkategóriában. A közepes minőségű 8 euró körül mozog. Nagyon finom az összes igazából. Én azt szoktam csinálni, hogy megvárom, hogy jöjjön egy helyi, és megnézem, hogy ő mit vesz. És azt veszem én is, és kipróbálom. Van, hogy meg is kérdezem, és van, hogy összebarátkozunk itt a olívaolaj részlegen, mert sokat tudnak róla mesélni, hogy melyiket, hogy csinálják, honnan jött. Nagyon büszkék rá, mint a boraikra. Bár én nem szeretem a bort, úgyhogy itt szoktam ismerkedni az olívaolaj részlegen. A sima napraforgó olaj 1,49 euró. Itt ezek a százalékok, amik ki vannak írva, hogy mínusz 44-50%, ez körülbelül mindig ugyanígy van. Úgyhogy ez szerintem marketingfogás. Mint például ennél a Nuggetsnél 2,5 éve 50%-os kedvezménnyel 13 euróba kerül, mi 2,5 éve 13 euróért vesszük. Itt a chipseknél megfigyelhető a helyi chipsek, 1,25 euró, és a behozott Lay's chipsek 2,09 euró közötti árkülönbség 40-50 cent. De a helyiek nagyon finomak, ezek a kontinentés chipsek nagyon finomak igazából. Nincs velük semmi probléma.
Cider imádók, figyelem, nagyon finom a helyi cidersör, Sidra a neve, 6 euróba kerül 6 darab egy ilyen pakban. A helyi Cornetto, a kontinentés Cornetto, 2,15 €, ebben is 6 darab van. A kontinentés Viennetta, 2,29 €, ez egy jó hosszú darab, és a sima Viennetta, az 2,59 €, tehát itt is látszik, hogy a behozott termék sokkal drágább. 2,49 € a Cornetto, van Magnum, kontinentés Magnum, sima Magnum, itt csak átfutottam igazából, ne haragudjatok, csak mutatni akartam, hogy van választék bőven. Én ezt az öblítőt szoktam venni, több mint 1 liter, 4 euróba kerül, nagyon finom illata van, és szerintem megéri a pénzét. Az öblítőkkel mindig bajba vagyok, amikor költözünk, mert én általában rászokok egyre, és azt használom, de ez most itt bevált nekem. Igazából majdnem 2 liter. És mivel egy szigeten élünk, természetesen minden kontinentében van halas rész, ez a híres madeirai bacalhau, tőkehal, szárított, sózott, ennek megvan a módja, hogy napokig kell vízben vagy tejben áztatni, hogy utána lehessen elkészíteni. 1 millióféle másik hal van még, amiknek a nevét nem ismerem, mindig utána kell néznem, hogy melyik milyen, mire való, de rendelkezésre állnak, és általában elmondják, hogy kell elkészíteni, konyhakészre kapjuk, tehát mindent megcsinálnak, kibelezik, megpucolják, fölvágják, filézik. Itt van a híres madeirai spáda, madeirai fekete fogashal. Erről sokat írtam a blogomon, az 5 legjobb étel Madeirán címűben. Itt mindig kérni kell a halasnál egyébként sorszámot, amit most láttatok a képen, ugyanez a helyzet a húsosnál és a felvágottasnál is. Ezen kívül itt lehet kapni folyamatosan rákot, szardíniát, kagylót, mindent mi szemszájnak, ingere Madeirán lehet kapni. Többnyire baszmati rizset szoktunk venni, 2,39 € kerül, emlékeim szerint ez nem volt olcsóbb otthon sem. Konzervekből sajnos nincs nagy választék, főleg ananász, barack, körte, mangó, és itt ki is merült. Mi a barackot szoktuk venni, a gyerekek imádják, az a kedvencünk, azt szoktuk enni köretként, rizs és húsi mellé. 1,39 €. Ez a híres tremószó, sör mellé adják, egyfajta bab. Az 5 legjobb madeirai ital című bejegyzésemben van erről egy vicces sztorim, majd olvassátok el az abigélet.com-on. Minden kontinentében található egy ilyen kis konyha, lakberendezési rész, ahol mindent lehet kapni, serpenyőn keresztül, tányéron át, pohár, bögre, dobozok, tényleg mindent, hogyha valaki hirtelen ide költözik, és nincs semmije, itt biztosan megtalál magának mindent. És itt vissza is érkezem a kis családomhoz, a sorba. A sorba, ami itt úgy néz ki, hogy egyetlen egy darab sor van 13-14 kassa, és folyamatosan szólnak, írják ki a képernyőre a sor végén, hogy melyik kassa éppen az, ami felszabadult, és ahova lehet menni. Tehát nem kell ugrálni, hogy melyik sor rövidebb, melyiknél éppen valaki húzza az időt, és ezért át kell állni a másik sorba. Onnantól kezdve beálltál a sorba, az a kassa, amelyik éppen következik, az vár téged. Ez egy szuper szisztem. Azt gondolom, hogy ezt be lehet nevezetni mindenhol a világon. Aztán, ami még tetszik nekem, hogyha nagyon elfáradtunk a vásárlásban, akkor itt a kontinentében szinte mindegyikben le lehet ülni, inni egy kávét, venni egy szendvicset, vagy egy finom sütit, fagyit, hogy kipihenjük a nagy bevásárlás fáradalmait. És akkor teszünk egy rövid kis sétát a Madeira shoppingban, ahogy ígértem. Itt általában gyönyörű kilátás fogad bennünket. Sajnálom, hogy most nem láthatjátok, mert éppen felhősebb az ég, és alig lehet észrevenni, de ott van kint az óceán. Gondolom senki nem plázázni jön Madeirára, de azért jó tudni, hogy hova lehet menni vásárolni, hogyha ahhoz szottyan kedvünk. Van még a Madeira shoppingon kívül a Fórum Madeira és a La Vie, ami korábban La Vie volt, de most már Madeira plázának hívják.
Vannak nemzetközi üzletek, mint a Cortefil, Zara, Bershka, Pandora, van Claire's, ahol a gyerekek imádnak időt tölteni, én nem annyira, mert mindig lehet még 3 ingyen választani, és órákat tudnak ott tölteni. A FNAC itt olyan, mint otthon a média, már főleg műszaki cikkeket lehet kapni, de egyébként a játékokat is lehet. Ki lehet próbálni a dolgokat, a gyerekek imádnak ide járni, és természetesen legszívesebben mindent hazavinnének. Milyen gomba az oldalán? Az be lehet állítani bármire, vagyis be lehet állítani, hogy mit csinálja. Ami szerintem fontos és jó tudni, hogy van mozi, itt a Madeira Shoppingban is, és a fórumban is, és itt a filmek mindig angolul mennek, tehát eredeti hanggal, és portugál felirattal. Szóval bárki bármikor beülhet egy mozira, hogyha éppen esik az eső, rossz az idő, sokkal jobb, mint elmenni túrázni, és balesetet szenvedni. Amíg várakozunk a filmre, addig lehet játszani egy kicsit, van egy pici játszó rész a gyerekeknek, hogy el tudják magukat foglalni, amíg kezdődik a film. Az emeleten pedig van egy étterem rész, ahol kínaitól kezdve Mackin, Burger Kingen, KFC-n, Pizza Huton át lehet kapni gyroszt, hamburgert, tacoszt, mindenfélét. És ezt a teraszon gyönyörű kilátás mellett el lehet fogyasztani. Közben megérkeztem a szépségszalomba. Látjátok ezt a kis pamacsot? Már az első pillanatban tudtam, hogy az enyém lesz. És tadá! Ahogy fölkelt, egyből jött hozzám, mint általában. A kutyák imádnak engem. Én is imádom őket, ez kölcsönös, egyszerűen azonnal megtaláljuk egymást. Végig az ölemben ült, amíg fodrászkodtunk, majd szomorúan nézett és várt egy darabig a pedikűrnél, ahol sajnos nem fért az ölembe, és utána szomorúan távozott. Mi viszont, mint mindig, nagyon jót beszélgettünk a pedikűrösömmel, aki 15 évet élt Londonban, majd hazatért, és megnyitotta a saját szépségszalonját, és alkalmazza az ott tanultakat. Mivel az előző videómban, a poncsás videómban a poncsa kiejtése miatt kaptam hideget-meleget az itteni magyaroktól, ezért megkérdeztem tőle, hogy a poncsa az oké-e, vagy csak szigorúan ponsa lehet. Hát képzeljétek el, hogy a poncsa szerinte teljesen oké, hiszen annyi különböző akcentus van Madeirán, hogy ez teljesen belefér, és a külföldiek is egyébként mindig úgy mondják, hogy poncsa. On the city, we say poncha, but probably in the mountains, like outside to the city, they say poncha. It's different. The accent, it's more, poncha. Poncha. Okay. Obrigada. When you say poncha, it's correct. You say right. Hát erről ennyit. Még az is lehet, hogy nem is csak külföldi akcentusom van, hanem madeirai hegyi akcentusom. Na de viccet félretéve, itt láthatjátok az árlistát, mindjárt mutatom, hogy én mennyit fizettem egy hajvágásért, hajfestésért és egy pedikürért. 46 euró volt a festés, 12 euró volt a vágás, és 24 euró volt egy komplett pedikűr géllakkal. Összesen 82 eurót fizettem. És most, ahogy megígértem, beszélek még egy picit az ingatlanárakról Madeirán, és arról, hogy mi hogy tudtunk itt házat venni. Köszönöm a figyelmet, örülök, hogy velem tartottatok. Puszi, ölelés!
Az ingatlanárak Madeirán az utóbbi időben nagyon durván elszaladtak. Amikor mi jöttünk, ez még nem volt így. Most körülbelül az a szituáció áll fenn, hogy mindenki azt mond, amit akar. 2-szeresével, 3-szorosával kerülnek az ingatlanok azóta, mióta mi ide költöztünk. Ami jó nekünk, hogyha el akarnánk adni az ingatlanunkat, de akkor nem tudnánk venni egy újat, úgyhogy az árak azok az egekben vannak. Hogy ez a drágulás minek köszönhető? Nekünk, külföldieknek. Rengetegen jönnek Németországból, Angliából, Dél-Afrikából, Ausztráliából, Amerikából, Kanadából. És hogy ennek vége lesz-e, azt hittük vége lesz, miután a Covid lecseng, megszűnik a home office, és mindenki visszamegy dolgozni, de ez nem így van. Most egyre többen jönnek oroszok, ukránok a konfliktusok miatt, aztán itt egy iskolába járnak a gyerekeik, összejárnak bandázni, jól érzik magukat együtt. Ez egy érdekes dolog. Ezen a szigeten tényleg mindenki megfér egymás mellett. Az, hogy mi hogy vettük meg a házunkat Madeirán, ez egy külön történet. Ennek nagy sztoria van, amit le is írtam a blogomon. Ugyanis ez a gyönyörű ház, ez a villa egészen Budapest 9. kerületi Napfény utcai kislakásunkhoz vezethető vissza, amit 10 millió forintért sikerült eladnunk 12 évvel ezelőtt, amikor Németországba, Hamburgba költöztünk. És mi ebből a 10 millió forintból akkor meg tudtunk finanszírozni egy 4 szintes, gyönyörű környezetben lévő családi házat, ugyanis akkoriban Hamburgban 10% önerő kellett ahhoz, hogy hitelt tudjál fölvenni. Szóval ez az egész úgy indult, hogy egy hatalmas hitelt vállaltunk a nyakunkba, amit azt gondoltunk, hogy életünk végéig fizetni fogunk, de legalábbis nyugdíjas éveinkig. De aztán az élet úgy alakult, hogy 7 év után el tudtuk adni több mint duplájáért, és játszva visszafizettük a hitelt, és megfinanszíroztuk belőle egy teszt.